Megérkezett Hannoverből Emilia a fenséges Perzsa Párduc nyíregyházára. Az Ázsiában honos állat azért került a veszélyeztetett állatok listájára, mert természetes zsákmányállatai, a közepes termetű patás állatok, így például a gazellák, vadkecskék, szarvasok és őzek erősen fogyatkoznak élőhelyén, így gyakran ejt házi állatokat. Ezért a helyi lakosok vadásznak rá, ráadásul testrészeit előszeretettel használják a tradicionális keleti gyógyászatban is. Az orvadászat mellett a populációk elszigetelődése és az emiatt kialakuló beltenyészet is veszélyeztető tényező a Perzsa Párducra nézve. Egyet számát jelenleg mindössze 1200-1700 körülire becsülik. A Nyíregyházi Állatpark tagja az Európai Állatkertek és Akváriumok Szövetségének, és a szövetség berkein belül egy különleges tenyészprogramban veszünk részt, hiszen nagyon fontosnak tartjuk, hogy fogságban zárt tartási körülmények között egy genetikailag olyan megfelelő állományt hozzunk létre, amely akár visszatelepítésre is alkalmas lehet. A Nyíregyházi Állatpark 2009-ben csatlakozott ez a programhoz, és 14-ben született legutoljára itt egy hímutód, amelyhez most érkezett egy 4 éves nőstény. A karanténidő lejárta után a Perzsa Párduc tenyész pár egy új, tágas kifutóban megismerkedik majd egymással, és remélhetőleg jövőre már szaporulatról is beszámolhatunk.